Szervusztok, én dr. Szeller Borbála vagyok, balsegély szolgálat oktatója. Ezt a segédanyagot azért állítottuk számotokra össze, hogy a tanfolyamon látottakat bármikor le tudjátok játszani otthonotokban is, és így az elsajátett ismereteket fel tudjátok eleveníteni. Nézd rám, kicsim, valami baj van? És 4, és 5, és 6, és 7, és 8, és 9, és 10, és 1, és 7, és 3, és 4, és 5, és 6, és 7, és 20, és 1, és 2, és 3, és 4, és 5, és 6, és 7, és 8, és 9, és 30. És 3, és 4, és 5, és 6, és 7, és 8, és 9, és 10, és 1, és 2, és 3, és 4, és 5, és 8, és 9, és 20, és 1, és 2, és 3, és 4, és 5, és 6, és 7, és 8, és 9, és 30. És 2, és 3, és 4, és 5, és 8, és 9, és 10, és 1, és 2, és 3, és 4, és 5, és 8, és 9, és 20, és 1, és 2, és 3, és 4, és 5, és 6, és 7, és 9, és 30. Mentők? Szeller Borbála vagyok, egy gyerek újraélesztését elkezdtem. 2 hónapos csecsemő, nem reagál és nem lélegzik. Címünk Nagy Lajos Király útja 112, első emelet. Siessenek! És most lássuk még egyszer, hogy a légutak stabilizálása hogyan történik. Úgy helyezem a babát, hogy a légutai ideális tágasságúak legyenek, az egyik kezünket a homlokára tesszük, a másik kéznek az ujja pedig az állcsúcson kell, hogy legyen. Nem szabad nagyon hátrafeszíteni a fejet, és nem szabad, hogy a mellkasára boruljon. Így. A helyes tartás ez a következő. Tehát a légzést ebben a pozícióban vizsgáltuk, a befújásokat is így végezzük. Ilyen pici babánál a száját és az orrot egyszerre kapjuk be. A mellkas kompresszióhoz a láb felüli kezünk 2 ujját a szedcsont alsó felére helyezzük. Ide. Összegzésképpen tehát még egyszer. Ha úgy észleljük, hogy baj van, első a reakciókészség vizsgálata. Ha nem reagál, és van valaki a környezetünkben, akkor segítségért kiáltunk, és rögtön elkezdjük vizsgálni a légzést. Ha nem légzik, akkor mi légzünk helyette, tehát 5 befújást végzünk. Ha ezekre a befújásokra nincsen semmiféle válaszreakció, akkor elkezdjük a mellkas kompressziót is. 30 mellkas kompresszió után pedig 2 befújást végzünk, és ez így váltakozik. 30 kompresszió, 2 befújás. 1 perc után pedig mentőt hívunk. Majd folytatjuk újra az újraélesztést, egészen addig, ameddig a segítség meg nem érkezik. 1 évesnél idősebb gyermeknél az újraélesztés folyamata azonos, néhány pici részletben különbözik. Például a légutak nyitásánál a fejet megbillentjük, és ebben a pozícióban vizsgáljuk a légzést. Befújáshoz be kell fogjuk az orrot, a mellkas kompresszió helye ugyanúgy a szedcsont alsó fele. Ide viszont már a kéztövet helyezzük rá. Üdvözlök mindenkit, Tisler János vagyok, Minimanú Centrum vezetője, több mint 10 éve foglalkozunk babaholmik értékesítésével. Egyébként 2 gyermek édesapja vagyok, jó magam is használtam légzésfigyelő készüléket, és
Ekkor jött a gondolat, hogy jó volna bemutatni mások számára is, hogy hogyan kéne használni, mert rengeteg tévhitünk volt, még így ennyi tapasztalattal is a készülékekkel kapcsolatban. Rögtön itt ki is van csomagolva előttem egy készülék, tekintsünk el attól, hogy milyen márkájú, többféle típust forgalmazunk az üzletbe, mindenkinek a saját igényeire megfelelő készüléket szoktunk ajánlani, kislakás, nagylakás, kicsi ágy, nagy ágy, vastag, vékony matrac. Ez egy általános készülék, 2 lapból áll, ezek az érzékelő lapok, gyakorlatilag ezek veszik a bébinek a légzését, nem kell megijedni, nem ezen fog feküdni a gyermek, tehát a 2 lap az a matrac alá helyeződik el az ágyrácsra. Ezt behelyezzük, rárakjuk a matracot. Van egy vevőegység, ami maga ő fog hangokat adni, akkor, hogyha baj van, illetve abban az esetben, hogyha elfelejtjük kikapcsolni és kivesszük a gyerkőcöt az ágyból. Akkor nézzük meg, hogy hogyan is kell ezt a gyakorlatba behelyezni az ágyba, hogy mire anya és a gyermek hazaérkezik, addigra már minden rendben legyen és biztonságos legyen már az első éjszaka is. Nagyon fontos, hogy mindenképpen a matrac alá kell elhelyezni az érzékelőlapokat, és érdemes a rácsra, szemközti oldalra elhelyezni a jelző egységet. Ajánlott, hogy az érzékelő lapok a rácson ne billegjenek. Tehát mindenképpen úgy helyezzük el, hogy stabilan legyen. Ezzel meg vagyunk, a kábelek sincsenek összekúszálódva, akkor rárakhatjuk a matracot. Nem kell félni, általában ezek a készülékek kb. 10 cm vastag matracig teljesen hibátlanul működnek. Ezzel meg vagyunk, elindíthatjuk a tesztüzemmódot.